Sziasztok! Én Hanna vagyok. Én meg Bogi. És ebben a videóban elkészítjük, tehát a címből is megtudhatátok, ebben a videóban elkészítjük a Mercedes második részét. Hát szerintem kezdjük is a húzással. Ő egy másik Bogi, tehát nem az előző videó, úgyhogy kezdjük a Mercedes kicsit másképp második részét. Bocsánat, majd felszedjük. Vagy most, vagy nem. Mutassátok 5 hülye fejet. Na jó, hát akkor kezdhetjük? Ez ugye megváltozott. Igen. Jó, na, akkor Bogi, húzol. Igen. Egyet. Hopp. Én is hajolok. Oké, tessék. Rakd a hátul meg, ami már volt. Ami már nem volt. Kiáss ki az ablakon, hogy itt van Lali, a 10-es kis kandúr. De akkor mindketten egyszer, jó? Amúgy minden merés, mindkettőre vonatkozik. Itt van Lali, a 10-es kis kandúr! Mi mázli, hogy csak a szomszédban csak a regek. Igen. Fejezzétek be. Egymás mondatát. Ez jól Fog menni. Ja. Hát nagyon nem tudom, Hogy fejezzük be egymás mondatát? de az biztos, hogy Hogy fogjuk. fejezni egymás mondatát. Bizony, hogy Fogjuk fejezni. Te Fogod fejezni? Én Fogom fejezni. Én megcsináltam a házi feladatomat, de Nem teljesen. mert be kellett fejeznem, A másik házi feladatot. és még be kellett fejeznem, Bogi, Ajándékát. és még be kellett fejeznem A rajzomat. Ez a macska engem utál. Ja. Még van 3. A 3-at teljesítettünk. Ja, tényleg. Küld el az egyik fiú ismerősödnek szívecske. Küldjünk szívecskét. Na, egyet kikezd. Mindketten egyszer el tudjuk küldeni. Tényleg? Hát te is küldött, te Ja. a meg az enyémről. Jó a telód. Hát, nem tudom, hogy mutassa meg, hogy elküldünk. Tehát ez a kódomat? Hát igen. Itt tanulmányoztam. Jó, Bogi. Akkor ezt te küld el. Na, akkor én el is küldtem neki. Te küldted el? Hát... Akkor én is elküldöm valakinek. Szívecskét, és megcsináltam. El is küldtem az egyik tök jó ismerősömnek. Úgyhogy ezt tegesítom. Amúgy rokonnak nem lehetett elküldeni. Úgyhogy... hol vannak ezek már használtak? Nem? Ezek még biztos, hogy nem voltak felbontva. Hát jó. Biztos, hogy nem Majd volt. kiderül. Én húzom. Ja. Én húzok. Biztos.
Énekeljetek itt, elszálltottan egy dalt. Jaj. Meg Bogi. Bon appetit. Gyere, Bogi. Közben bejött a macska. Félek ettől a macskától. Na. De gyere bejön, mert nem látod. Hoppá. Nem baj. Ez én voltam. El van, Bogi. Nem baj. Fogd csak rá. Várj, de melyik dal legyen? Waking Ball, oké? Okay? Igen. Jó. Ez csak egy sor volt, de mindjárt. Ja, most nincs benne a számom, várj. Nem tudod a szöveget. Mondjuk én se, de... Nem, már másik sort én akartam, de mindegy. Jaj. Ugye tudod, hogy ebben nem értem semmit. Félrenyertem. Ez is meg volt, tehát pipa. Vagy így van, Vagy pipa. pacsit. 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 Látod, mit csináltam most? Mit ilyet csinálni? Látszok ki. Na, Akkor én sem jövök az utálom. utolsó. Vagy ez hatodik? Hát reméljük. Játszátok-e, hogy veszekedtek? Mi nem tudjuk eljátszani, hogy veszekedünk. Nem tudjuk eljátszani. Szerintem sosem menne. Szerintem sosem menne. De most utánzol, amit én mondok? Nem utánzom, te utánzod. Bogi, ne utánozzál. Na, mindjárt kezdjük. De én nem utánozlak. De Bogi, utánzol? Nem utánozlak, nem érted? Itt a tanúm rá, hogy utánzol. Aha, persze. Most ezt ki kell vágnom a videóból, és most újra kezdhetjük. Vágj ki, jó? De nem vágom ki, nem mindegy. érted meg! Ugye milyen jól imitáltam? Tuk. Na, hát ennyi lett volna ez a videó, reméljük tetszett. Azt hiszem, ilyen még nem csinált senkit, nagyon jó, talán az itálos éneklést azt csinálta már valaki, de hát próbáltunk olyan volt. merszes videókat csinálni, amiket még nem nagyon láttunk másoknál. Úgyhogy reméljük, hogy nagyon tetszett. Sziasztok! Sziasztok!